Sziasztok! Most egy videót fogok csinálni a mesteremcével. Már több gyerek itt összejött, mert kiírtak vidézek. Szóval most sokan itt vagyunk. Azért vannak itt. Itt vagyunk sokan. De egyelőre. De amúgy nem, hát a répa az mindig nálam van, vagyis répa. Várjatok, még egyszer kírom, hogy jöjjenek többen is. Figyeljétek! Megkérdezi, hol van a telked? Otthon. Répa. A répa az mindig van. Répa annak mindig kell lennie. Most megyünk erre. Vagyis, várjatok, most visszaváltok a nézetet. Kimegyünk, és akkor most mindenki fog rám tépézni. Kiírom, hogy vidizek. És akkor itt ugye már fejpiacon már volt és szóval stb. Be fognak mögém állni. Kisírom. Répakéz. Répa. De én nem ezt akarom, én a répám. Répa. Amúgy a kedvenc kajám a répa. Répa. Na, de nem igaz, hogy nem jönnek. Mindenki állj. Mindenki tépé a vidizek. Álljatok már mögém, hogy is tépézzetek. Ez amúgy itt a fejpiacom. Ott van Petyuska feje. Ott egy sima fej. Itt ilyen fejek, szóval. Na, tépéznek is már. El is fogadom. Tessék, itt is van. Mondom megint, te. És már jönnek. Úristen, már mennyien jönnek. Úristen, már jönnek, látjátok? Már itt gyülekeznek. Na hát, jó sokan összegyűltünk. Úgy látszik, nagyon érdekel, mindenkit érdekel a videózás. De mögém tépi a te. Gyertek sokan. Tépi a te. Úristen, mennyien vannak itt, káoszan. Mögém. Úristen, itt ez úrján zombi. Mögém. Úristen, itt káosz van! Mondom, mögém.
Úristen, ki káosz van! Nem szeretem valami fiatal, de több ilyen fiatalok visszaszólnak, amit tudom én, és akkor jobban tudják, és hagyjuk is állni, nem mondom, hogy hogy fontos, hogy majd csillamogattam, de azért az annyira nem. Na most, amikor csak nem tudom, nem? Bocsánat, csak kidobott. Úristen, itt káosz van, látjátok milyen káosz van? Úristen, ez történik, ha kiírom, hogy videózok. Mögém! Én nem az. Kibannoltak a telekről. Ja, egész szerverre. És mögém. Úristen! Káosz! Még veszi hát, és még mindig káosz van. Káosz! Teljes káosz! És mögém. Úristen, látjátok mi van itt? Mögém! Úristen, látjátok miket írnak ki? Remélem látjátok, de úristen! Úristen, most egy kis vágás lesz, már bannoltak a telekről. Úgyis ennyi lett volna a videó, sziasztok!